A képen a Nutusnak a fő tábláját látjuk, ahol a munkaszámokat, a megrendelőt, a munka megnevezését és a különböző paramétereket láthatjuk. A Nutus egy általános munkanyilvántartó program és munkaállapotkezelő. Mi ezt a programot teljesen nyomdaipari felhasználásra alakítottuk át, és úgy fejlesztettük ki, hogy a mi nyomdaipari és dekorációs igényeinknek megfeleljen. Ezért ezen a fő képernyőn is a megnevezések a nyomdaipari jelleget tükrözik. Nézzük meg, hogy mi található a fő képernyőn. Van itt egy menüsor, alatta ikonokkal a leggyakrabban használt funkciók. Ez alatt egy úgynevezett normál nézetnek a főbb fejlécei, ahol látszik, hogy a felsorolt munkák milyen dátumtól milyen dátumig vannak. Itt le lehet kérdezni különböző munkaszámokat, különböző megrendelőkre lehet rákérdezni. A csoport, ez azt jelenti, hogy milyen forrásból jött a ügyfél. A munka jellege, ez egy nagyon lényeges dolog. Itt is lehet látni, hogy van nyomdai munkánk, van dekoros munkánk, van bélyegző, van olyan, ami lehet nyomdai, lehet dekoros tervezés vagy szerkesztés, van áradás, ezt ritkában használjuk, van egyéb, amit sehová nem tudunk besorolni, illetve ez egy régi dolog, még a levilágítás, amikor ezzel foglalkoztunk. A munkatípusa ez már egy kicsit bonyolultabb, erre majd kitérünk. Tehát egyes munkáknál nagyon fontos, hogy milyen, mondjuk egy nyomdai munkán belül mit kell csinálni, ez a típus. A munka állapota a munkák szempontjából a legfontosabb. Majd erre kitérünk. Itt lehet lekérdezni, hogy ki a felelős a munkáért, itt a dolgozóink nevének a rövidítése van. Itt lehet lekérdezni, hogy milyen beszállító, milyen alvállalkozó az, aki végzi a munkát, ha alvállalkozót kell igénybe venni. Rá lehet munkanévre keresni, ide beírjuk a munkanevét, és azt a nevet írja ki. Nagyon fontos, hogy ki lehet exportálni. Ez egy hatalmas táblázat, tehát itt a képernyőn is lehet látni, hogy itt még vannak különböző oszlopok, tehát ezt ki lehet Excelbe exportálni, és nagyon jó, nagyon hasznos elemzéseket lehet készíteni. Na nézzük a táblázat tartalmát. Legszélen itt van a munkaszám. Minden egyes munka, amit felveszünk, az kap egy egyedi munkaszámot. Azon belül a munkaszámon belül vannak úgynevezett pozíciószámok. Ezek a pozíciószámok nagyon fontosak. Érzékeltetném, hogy egy munkánál mondjuk van egy tervezés, van egy kivitelezés, van egy összeszerelés, van egy szállítás, adott esetben lehet egy kiszállás, ezeket hívjuk pozícióknak, a munka alpozíciói, és ezeket ugyanahoz a munkaszámhoz vesszük föl. Nyilván itt van a dátum, a megrendelő neve, a munka megnevezése. Itt jön be az, hogy most ez milyen jellegű. Ugye itt a jelleg, később a munkatípus, ez, amit itt láttunk. Ki a felelős, ki vette fel, ki érte a felelős, és utána pedig a munka állapota. A későbbi paraméterek, a beszállító, táskaszám, darabnak hasonlók, ezek már inkább nyomdaipari munka speciális paraméterek. Hogy kezeljük mi ezt a táblázatot? Úgy kezeljük, hogy a munkákhoz különböző állapotokat rendeltünk hozzá. Ezek itt vannak felsorolva. Kezdjük inkább a nem kézbentel, ez egy nagyon rossz elnevezés, de nagyon szeretjük már, vagy 20 éve. Ez azt jelenti, hogy bejött a munka, nincs még kész, éppen dolgozunk rajta. Most éppen
ezeket látjuk, tehát ezeket folyamatban vannak, csináljuk, dolgozunk rajta, ki vannak osztva, és a kollégák csinálják. A megrendelőre vár, ez abban az esetben fordul elő, amikor megadunk egy árajánlatot, kiküldjük a megrendelőnek, és várjuk, hogy reagáljon. Nyilván sokszor ezekből a megrendelőre város munkákból nem lesznek semmit, azokat utána lekezeljük. Akkor is megrendelőre vár egy munka, hogyha megtervezünk valamit, elküldjük e-mailen, és várjuk azt, hogy mehetünk-e tovább, vagy éppen lehet-e a munkát nyomtatásra küldeni. Ha egy munkát megterveztünk teljesen jó, lehet nyomtatásra küldeni, akkor megkapja a nyomtatható állapotot. 2 digitális nyomtatórendszerünk van, a nyomdai, az éves nyomtatónk, nyilván így a jelleg az nyomdai lesz, illetve a poszter nyomtatók, amik a másik fő területünket, a dekorációt képviselik. Tehát akkor itt most van 4 nyomdai munkánk, ami nyomtatható, és 1 poszter. Oké, ha a nyomdai munkáink az éves gépen ki lettek nyomtatva, akkor ha digit feldolgozás van, akkor látszik, hogy ezeket kell még vagy vágni, vagy hajtogatni. Tehát még a munka állapota azt jelenti, hogy feldolgozása van. A poszter feldolgozás az egy másfajta feldolgozás. Itt körbe kell vágni, darabolni kell, ragasztani, táblát ragasztani, stb. Ezt már tudjuk a munkán belül, de itt látjuk, hogy még ezzel munka van. Ha olyan munkáink vannak, ami az alvállalkozót veszünk igénybe, azok megkapják az alvállalkozónál állapotot, és ezt itt tudjuk lekérdezni. Ha elkészül egy munka, és bekerül a készáru raktárba, akkor ime. Itt ezt az állapotot kapja, a leszállításra vár állapotot kapja, és várjuk a megrendelőt, hogy vigye el, vagy mi fogjuk kiszállítani. Ha leszállítva, ez egy speciális dolog, már elvitte, de még nem fizet, mert még valamit még szeretne hozzátenni, vagy még a számlát még ne állítsuk ki, vagy egy kicsit később állítsuk ki. Ez az állapot, és ime itt van a fizetendő, amikor tudjuk, hogy elvitték már a munkát, és már csak le kell számlázni. Azért itt is vannak huncutságok, kicsit hasonló ez a leszállítva állapothoz. Itt is vannak még olyanok, hogy mindenféle pályázat vagy határidő kívánság van. Ha valamelyik munkát teljesen elvégeztük és ki is fizették, akkor ez a fizetett állapotot kapja meg. Nyilván ezek a munkáink, tehát ebből rengeteg van, amivel kész vagyunk, kifizették, és itt van a pénz. Vannak olyan munkák természetesen, amik nem valósulnak meg, árat adunk, várjuk, hogy a megrendelő visszajelezzen, vagy visszajelez, vagy nem, vagy megtörténik, vagy nem, vagy visszajelez, és azt mondja, hogy nem kéri, akkor ez a nem valósult meg állapotot kapja. Van még egy másik rész, a fizetendő gyűjtő, ezt azokkal a megrendelőinkkel használjuk, akik havonta vagy 4-5 hetente, 6 hetente tudnak bejönni hozzánk, és sűrűn, rendszeresen évek óta nálunk vannak, gyűjtjük a munkáikat, és egy időszakba leszámlázunk. Azért még van itt egy kis apróság, ez a készen és a folyamatban, ezeket újabban vettük be, ezek olyan munkaállapotok, amik nagyon hasznosak tudnak lenni nekünk.